Remili kap egy labdát a bal szélen. Mellette Berec. Remili beviszi, Remili éles szögből, ott a negyedik. Remili hármat lő ezen a mai mérkőzésen, ha nem is klasszikus mester hármas, mert ugye az olyan, amikor egymás után lövik, de akkor is három gól. Remili teljesítménye ezen a mai mérkőzésen. Hát egyértelműen, ugye én azt mondtam, hogy Remili és Kamenár nálam a meccs két embere, hát így, hogy Remili három gólos, itt talán felé billen a mérleg nyelve, de Kamenárnak is elévülhetetlen érdemei vannak ebben a győzelemben. Kiütés a vége, és valami nagyon nem működik a Honvédnál a védelemben. A Debrecen hármat rúgott, a Fradi hármat rúgott, a Vasas négyet rúgott, és ez így eléggé soknak tűnik.